Na, gyere meg, megmutatjuk, mit tanultál. Hát, ha megcsinálod. Pupi, ül. Jaj, de ügyes. Jól van. Gyere, megcsináljuk még egyszer, hogy elhiggyék, hogy megcsinálod, jó? Nézd csak ide, mi van nálam, Pupi. Halló, jó reggelt. Halló, nézd csak. Gyere ide vissza. Gyere ide, nézd ide, mi van nálam. Nézd ide. Ül a kutyus. Pupi. Na hát igen, most érdekesebb a többi kutya. Azt tudom, hogy te ide jössz zabáért. Te malac. Trini, gyere csak! Na gyertek, akkor megtanítjuk, hogy üljön, jó? Na, gyere ide mind a három. Ül. Hát nektek van mondani se kell. Ül szépen. Nem. Üljél le, Tücsi. Úgy. Pupi, nézd csak ide. Ül a kutyus. Leül. Nem. Üljél le. Ül. Jaj, de okos. Jól van. Te így okos vagy, gyere, akarsz többet. Pupi, gyere csak ide. Ül a kutyus. Üljél le. Jól van. Okos.